A mai egy igazán különleges bemutató lesz, ugyanis a blogbirodalom egy egészen extra készletet küldött nekem. Jól látjátok, a 2024-es év LEGO dolgozói ajándékát kaptam meg. A LEGO minden évben az alkalmazottait meglepi egy ajándékkészlettel, ami nem kerül kereskedelmi forgalomba, maximum másodpiacról lehet beszerezni, és én megkaphattam a tavalyi évnek a készletét, és bevallom, hogy nagyon örültem neki, ugyanis nekem az eddigi dolgozói készletek közül ez tetszik legjobban, főleg azért, mert külön magyar vonatkozása is van. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok veled! A készlet az egy igen letisztult dobozdizájn kapott, ezzel a fehéres, barnás, bézses árnyalattal, nekem nagyon tetszik. Itt a LEGO felirat bal felső sarokban, 10 év felett ajánlott, 402.024-es a termékkód, itt mindig az évet jelöli az utolsó 4 számjegy, 1601 darabos, tehát egyáltalán nem kis készlet, és középen megtaláljuk ezt a 7 állatot, ami a készletet alkotja, valamint ezt a 2x2-es LEGO kockát, amit szintén meg lehet építeni. A doboz tetején a 2024-es felirat, az egyik oldalán láthatjuk, hogy valószínűleg 8 különböző összerakási útmutatóval érkezik, mondjuk az azért kemény lenne. A másik oldalon egyfajta elrendezési módszert láthatunk, ahogy a bricket körbeveszik az állatok, és a készlet hátulján láthatjuk igazából a lényeget, hogy mi is az a 7 ország és az a 7 állat, ami bekerült ebbe a körbe. Ugyanis 7 olyan országot választott a LEGO, ahol gyára található. Ez a 7 ország Mexikó a szirtisassal, Amerika a bölénnyel, Csehország a 2 farkúoroszlánnal, Dánia a bütykös hattyúval, Magyarország a turullal, Vietnám a vízibivajjal, és Kína az óriás pandával, és itt a világ térképen láthatjuk is bejelölve markerekkel ezeket az országokat. Tök jó. Nézzük meg, hogy mit rejt a doboz. Hát van egy ilyen egérpadszerű kis lapunk, ahol leírja, hogy többfajta mód van a készleteknek a kiállítására. Például egy sorba állíthatjuk őket, vagy összegyűjthetjük a LEGO kocka köré, hát ez annyira nem extra. Van itt egy kis infónk, hogy a LEGO Builder alkalmazással is lehet építeni, a QR kódot beszkennelve, így akár a család együtt is építheti. Ez egy tökéletes készlet arra, hogy a család együtt építse, ugyanis valaki csinálhatja a hattyút, valaki a turult, stb. Tehát nem függ egymástól. És én még sosem dolgoztam olyan készlettel eddig, amiben ezek a zacsik voltak. Többen vannak, akik inkább kevésbé szerették ezt a zacskós megoldást, vagyis ezt a papírzacskós megoldást, mint a műanyag zacskós. Itt van 11-es zacsi, 17-es eddig a legtöbb, tehát 17 zacskónyi alkatrészünk, és van egy jó vastag tartónk, amiben valószínűleg az összerakási útmutatók vannak, ezt mindjárt kivontom. Lássuk a medvét, hogy mi van benne. Wow! Azt a mindenit. Jó vastag kupac. Matricák. Valószínűleg a nameplate-ekre fog rámenni. Itt vannak az országok. Különféle nyelveken is le van írva. Megvan az angol verzió is, valamint ha jól látom, minden ország saját nyelvén is le van írva. Például itt van, hogy turul Magyarország. Ez tök jó, mindenki kiválaszthatja, hogy melyiket ragassza rá. És valóban van 8 összerakási útmutatónk. Hattyú, vízibivaj, panda, szirtisas, turul, kétfarkú oroszlán, bölény, és a LEGO kockánk, akár a család is szépen össze tudja rakni, és igen, valószínűleg mindegyik úgy épül fel, hogy az elején van az állatról egy kis ismertető, Dánia nemzeti állata 1984 óta például a bütykös hattyú. Itt találhatunk több nyelven róla leírást, magyar nyelven is megtaláljuk, és itt látjuk, hogy éppen melyik szeletét építjük az egész készletnek. Egyes zacskóval 7. oldalon kezdődik az összerakás, és például a hattyú az, ha sikerül még odalapoznom, hát itt kerül rá a brick. Szigorúan véve
47 oldalas az összerakási útmutató. Tehát nem olyan vészes. Ha kiszámoljuk az 1600 darabhoz ezt a 7 állatot plusz a bricket, akkor olyan 200-250 darabra jön ki per állat, az egyáltalán nem gáz. Nos, én szerintem úgy fogom most csinálni, hogy minden állat összerakása után az adott kis állatot megnézzük együtt, és a végén pedig kiállítom egymás mellé őket. Úgyhogy vágjunk is bele. Szerintem senkinek nem okozok meglepetést, ha azt mondom, hogy legelőször a dánok bütykös hattyúját kellett megépíteni. Hát most mit tegyünk? Hát csak dán cégről van szó, úgyhogy ők ezt tették az első helyre. Lényegében bármilyen sorrendben lehet haladni az építéssel, de én tartottam magamat a zacskók számozásához. Egyébként 1984 óta a dánoknak a nemzeti állata a bütykös hattyú. A hattyúnál eltennék egy-két szót a talapzatról, ugyanis ez a talapzat, ez minden készletnél tök ugyanúgy épült fel, kivéve a borító fedőelemeket, úgyhogy a végére már kívülről fújtam, és már kicsit monoton is volt. A hangomért bocsi, hát eléggé elkapott a nyavaja, szóval még örülök, hogy jelenleg tudok beszélni. A hattyúnak a talapzata az egy tök jó vizes felületet mintáz meg, még vannak kis hullámok is rajta, növények, nádas, vagyis hát pontosabban ugye buzogánnyal ellátott növények, rózsaszín virággal, levéllel, ez nagyon tetszik nekem. Maga a hattyú kidolgozása is nagyon szép, tényleg egy fenséges állat, jól figyeltek a részletekre, és ahhoz képest, hogy minden kis szett durván 200 elemből épül fel, kioszták belőle a legtöbbet. A talapzatnak a farka az arra való, hogy majd össze lehet a Lego brickkel pattintani, ezt mindjárt megmutatom, valamint az elejére föl kellett egy kis nameplate-et ragasztani. Én ide mindegyik készletnek az angol elnevezését ragasztom, de majd erről is beszélek mindjárt, mert erre is van pár másik opció. Szóval ő az elsőnk, a hattyú. Második helyre tették ezt a Lego bricket, ami lényegében majd a 7 készletet összefogja, de a Lego kocka képviseli a cégben dolgozó számtalan kultúrát és nemzetiséget, amit összefog, úgyhogy ezért is kell e köré építeni. Ennek meglehetősen monoton volt az építése, így néz ki a talapzata alulról, ugyanis 7-szer kellett a különféle szekciókat elkészíteni, és maga ez a brick, ez üreges, le lehet pattintani a tetejét, és bele lehet helyezni az útmutató alapján az eredeti nyelvű névtábláit az állatoknak, ugyanis mindegyiknek kétfajta matricája van, egy angol nyelvű, és mindegyiknek az anyanyelvén íródott. Ezt én most egyelőre még így megcsináltam, viszont ezen picit módosítani fogok majd hamarosan. Viszont ez egy tök ötletes megoldás. És ha már itt vagyunk, akkor meg is mutatom, hogy működik az összepattintás. 7 darab része van, mint mondtam, ezeket a 2x4-es csempéket innen le lehet pattintani, ott a lyuk, és akkor ezt szépen ide hozzá lehet csatlakoztatni, és a 7 állat majd szépen körül fogja venni. A következő állat az amerikai bölény, ami Észak-Amerika legnagyobb emlős állata, kb. 400 000 példányuk él még az 50 amerikai államban, és 2016-ban lett az ország szimbóluma, a fehérfejű rétisassal együtt egyébként. A bölénynek a talapzata a prérit, a kis füles pusztát szimbolizálja, egy-egy fűcsomóval, egyéb növényekkel, és ugye azt a zöld borítást kapta. A bölényünk az tök jó kidolgozott, egy icipicit lehet előre-hátra mozgatni a lábai miatt, meg van a kis szakálkája, a szarvai, a sörény része is tök jól mutat, van egy kis farka, amit lehet mozgatni, úgyhogy én vele is teljes mértékben elégedett vagyok. Itt a lábak voltak, amiket hasonlóan kellett megépíteni, de szerintem nagyon aranyosra sikeredett. És foglalja el ő is méltó helyét a brick szomszédságában. Talán az egyik legkülönlegesebb állat, ugyanis ez egy legendákban létező állat. Hát a turul is az, de az egy fokkal hihetőbb, a cseheknek a kétfarkú oroszlánja. A kétfarkú üvöltő vadoroszlán az aranykoronával, aranynyelvvel, karommal, eredetileg a történelmi Csehországnak volt a szimbóluma, és most már piros háttér került mögé, és a modern Csehország nemzeti jelképe lett. Talán neki tetszik legjobban a talapzata. Ez egy szavannás tájat próbál megjeleníteni, fatönkökkel, növényekkel, és maga az oroszlánnak a kidolgozása is tök jó, ha bár a feje egy icipicit bénácska
számomra, de azt, amit meg akar jeleníteni, az tök jó hozzá, és két lábát nem is kellett bepattintani, hanem olyan, minthogyha éppen rohanna. De mint mondtam, a talapzatok közül nekem ez tetszik egyik legjobban, tök fantáziadús. És őt is helyezzük el a helyén, a másik kettő állatunk mellé, szépen sorban. Következő alanyunk a turul, ami szintén egy fiktív sólyomszerű madár, bár sokan a kerecsen sólyommal azonosítják. Ez az egyetlen egy állat, ami mesterséges talapzaton nyugszik. Egy kis tavacska közepén van egy emlékmű, és azon áll a két lábával, és ahogy általában a turul emlékművek, egy kardot szorongat a jobb lábában. Tök jó, különleges módon kellett megoldani a szárnyát. Nem is tudtam eldönteni hirtelen, hogy idegesítő, vagy tetszik a részletgazdagsága. Két hajlékony átlátszó elemre kellett a toll részeket felfogatni. Hát egy kicsit vad és fura a feje, de ugyebár egy harcias madárról beszélünk. Alapjában véve is az erőt és a nemességet képviseli a magyar hagyományban, történelemben, mitológiában. Ezekkel a kis hullámokkal, ez a kis tavacska vagy szökőkút magával az emlékművel is tök jól mutat. A madarak közül majdnem ezt tetszik legjobban, hogy 3 madár van, döntetlen egyébként a szirtisassal, mindjárt megmutatom, hogy miért, mert ott talán a részletek még egy picit jobban tetszenek. De a turulnak a megvalósítása is eléggé tetszetős. Az meg külön pluszpont, hogy figyeltek a kardra. És pattintsuk be őt is a helyére, az oroszlán mellé. És itt a már emlegetett szirtisas, a mexikóiaknak a nemzeti állata, az ősi azték kultúrának a fontos szimbóluma, a bátorságot, erőt és a rendíthetetlen szellemet hivatott jelképezni, és láthatjátok, hogy miért tetszik igazából nekem, ugyanis egy szikra ormon ül, hát pontosabban áll ez a sas, és még felhőket szimbolizáló elemek is vannak, tök jó magának a sziklának a kidolgozása, még egy kis kígyót is kapunk, és szépen fenségesen itt helyet foglal, maga a kidolgozás is tök jó, ha bár nem tartalmaz olyan egyedi ötleteket, mint a turul, úgyhogy magába az állatba a turul nyer, viszont szerintem a talapzat részen pedig nálam a szirti sas. Ezeket a behajtott szárnyú madarakat egy fokkal egyszerűbb volt megoldani, megépíteni, mint a turult. Még van helyünk, úgyhogy megérkezhet ő is a többi mellé szépen. Az utolsó előtti állat, amit meg kellett építeni, a kínaiak jámbor mackója, az óriás panda. Az óriás pandát góbaóként, vagyis nemzeti kincsként tartják számon egyébként a kínaiak, és a modern Kínában a béke és a barátság jelképévé vált. Az egyik legélvezetebb építés volt, tök jók voltak benne az építési mechanikák, egy nagyon aranyos állatkát kapunk, ami egy bambusz erdő közepén csücsül. Ezt igazából csak 4 bambuszról szimbolizálja, de valószínűleg az erdő lenne, és még vannak egyéb növénykék a talapzaton. Tök jó a kis tappancsa, nagyon aranyos a feje, füle, a kezei, és az egyik kezében, mancsában még egy kis bambusz rudat, és fog, amit valószínűleg elrágcsál majd. Ez nekem nagyon tetszik, egyébként is szeretem a pandákat. És akkor ő is megérkezhet a helyére. Ide be is pattan. Hát, és nem tudom, nekem őszintén szólva az utolsó állat, a vietnámiaknak a vízibővaja tetszik legkevésbé, hiába elválaszthatatlan társuk évezredek óta is tisztelet övezi a vietnámi kultúrában, az ország legendáiban, mondáiban és meséiben is gyakran megjelenik. Egy picit olyan esetlen az ábrázolása. Neki is fel van emelve első lába, ha bár ide bele lehetne pattintani, ő is egy mocsaras vizes részen áll, ami növényekkel van tarkítva. Nem rossz egyébként a kidolgozása, a fejét is lehet kicsit mozgatni, meg vannak a szarvai, van farka, de nekem ő egy icipicikét fura. A bölény jobban tetszett a hasonló felépítésű állatok közül, ja, és bónuszként Lego béka fétise, itt is megjelenik, ugyanis itt csücsül egy kis világos zöld béka. És már csak ő maradt hátra, őt is szépen pattintsuk be ide az őt illető helyre, és akkor már is megnézzük együtt az egészet. És úgy döntöttem, hogy a betegség mellé még szivatom magam egy kicsit, és itt egy kicsit furább nézetben térdelve veszem fel a végét a videónak, ugyanis így látszik rendesen a készlet, szépen a Lego brick
körébe van pattintva minden állat, és én eszközöltem egy kis változtatást az egyik követőm Dávid javaslatára, ugyanis azokat a 2x4-es csempéket, amiket le kell szedni a brick oldaláról, ide kellene fentre pattintani, és mint láttátok, az eredeti nyelvű csempéket pedig ide kellene betenni. Na hát én ezt megcseréltem, úgyhogy elől a névtáblákon szerepelnek az angol feliratok, és a tetején pedig az anyanyelvi elnevezéseket láthatjuk, az ország anyanyelvi elnevezésével együtt. Szerintem ez így mutat a legjobban, én még véletlenül sem állítanám ki sorban egymás mellett, ugyanis ez így adja ki tényleg azt a összetartást, azt a diverzitást, amit a Lego képvisel. És egy tök jó ötlet volt, hogy felkérték a 7 nemzetnek a dolgozóit, hogy készítsék el az egy-egy nemzeti jelképüket, mert ha jól tudom, ez így zajlott. És én láttam a dolgozói készleteket, többet videóban, egy-kettőt képről, és nekem ezt tetszik legjobban, tehát szerintem idén kitett a Lego magáért, és egy igazán egyedi dolgozói készletet rittyentett össze. Ha már az útmutatóknak a minőségével annyira nem vagyok megelégedve, ugyanis nagyon olcsó hatást keltenek, viszont minden útmutatóba, és egy pluszpont, egyedi a minta, ugyanis van egy adott állat élőhelyére jellemző növénynek a nyomtatványa, mindig az oldalon, és a lapok alján pedig az adott állatnak a lábnyoma fut végig. Úgyhogy ez bónusz. Viszont egy-két helyen olyan furák voltak a színekben, hogy esküszöm néztem, hogy milyen elemet is kell felhasználnom, Legótól kissé ez szokatlan. Ha összegezni akarnám, én nagyon-nagyon élveztem ennek a készletnek, vagy hát készleteknek az összerakását. Sajnálom, hogy a betegség közbeszólt az előző videó, és ez is kicsit ezért csúszott meg. A családon is átrohant, és hát nem rohant el, de eléggé leütötte a lábáról a családtagjaimat a betegség, és most engem is elkap, már lassan nyakig benne vagyok, úgyhogy még reméltem, hogy ezt a videót be tudom rögzíteni, mielőtt teljesen elmegy a hangom. Én még egyszer köszönöm a blogbirodalomnak a lehetőséget, hogy a rendelkezésemre bocsátották ezt a különleges készletet. Nem olcsó, ugyanis 50 000 forint körül van az ára, de a webshopjukban például be lehet szerezni, de hát kereskedelmi forgalomba nem kerülő készletről volt szó. Ha tetszett a bemutató, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot, és én pedig hamarosan érkezem a következő bemutatóval. A videó leírásában pedig minden szükséges linket megtaláltok. Ti vigyázzatok magatokra, ne legyetek betegek, habár ez sajnos nem így működik. További szép napot mindenkinek, sziasztok!